Sziasztok! Ebben a videóban egy Walking Dead tematikájú túlélő játékot fogok bemutatni, és röviden megmutatom azt is, hogy hogyan épül fel a kód a háttérben. A játék betöltésekor nem egy masszív, egyben megírt HTML fájlt kapunk, hanem a felületek és az adatok dinamikusan futás közben töltődnek be. A belépési pontunk a main.js, innen indul az egész alkalmazás. Itt a Load HTML Partials függvény megkeresi az index.html-ben lévő data partial elemeket, majd fetch segítségével betölti a hozzájuk tartozó külön HTML részleteket, és beilleszti őket az oldalba. A szükséges képek előkészítését a Preload Boot Images végzi. Összegyűjti az előre megadott képfájlokat, a karakterképeket és a már HTML-ben szereplő képeket is, majd ezeket egyszerre előtölti. Ezután a Bootstrap sorrendben lefuttatja ezeket a lépéseket, és végül betölti a gamebootstrap.js fájlt, ahol a játék tényleges inicializálása történik. Ez a fájl foglalkozik többek között azzal, hogy a betöltött felületből ténylegesen működő játék legyen. Itt töltődnek be a karakteradatok, itt történik meg a nyelvi beállítás, majd a program lekéri a fontos felületi elemeket a DOM-ból, hogy kezelni tudja a menüt, a gombokat és a játékfelületet. Ezután áll össze a játék fő szerkezete. Létrejön a játéktábla, a menü, a session kezelés és a futás közbeni vezérlés. A legvégén a program összeköti az eseményeket, megvárja, amíg a tábla elkészül, majd szinkronizálja a felületet, vagyis ekkor válik a betöltött oldal ténylegesen működő játékká. A betöltés után megkapjuk a főmenüt, amit billentyűzettel vagy egérrel is lehet kezelni. A beállítások alatt átállíthatjuk a nyelvet, a hangerőt és a sötét-világos stílust. Ha az új játék gombra kattintunk, bejön a karakterválasztó felület, ahol a két játékos felváltva választhat magának 3-3 túlélőt a kezdéshez. A főmenü működését a Create Main menü rakja össze. Ez kezeli, hogy a menüt billentyűzettel és egérrel is lehessen használni, valamint azt is, hogy a külön almenük, például a beállítások, hogyan nyílnak meg. A beállítások kezelését a settings.js végzi. A load settings betölti a korábban elmentett értékeket, a save settings pedig elmenti a kiválasztott nyelvet, hangerőt és témát a local storage-ba. Amikor az új játék menüpontra kattintunk, a karakterválasztó folyamatot az Open New Game Setup modál indítja el. Ennek a működését egy belső állapotobjektum és a hozzátartozó vezérlő logika kezeli. A program nyilván tartja, melyik játékos következik, kiket választott már ki, folyamatosan újra rajzolja a választófelületet, és a megerősítéskor lépteti tovább a folyamatot a következő játékosra, illetve a végén lezárja a kiválasztást. Maga a játék körökre osztott, a játékosok akciópontjaikat felhasználva felváltva lépnek. A képernyő felső sávja folyamatosan frissül, ezért mindig látszik, hogy éppen melyik játékos következik és mennyi akciópontja maradt. Emellett a rendszer bármikor képes snapshotot készíteni az aktuális meccs állapotról, és ezt mentéskor eltárolni, hogy később ugyanebből az állapotból lehessen folytatni a játékot. A köralapú működés felületi frissítését a Runtime Controller kezeli. Ennek a render függvénye frissíti a felső sávot, így a játékos mindig látja, hogy éppen ki következik és mennyi akciópontja maradt. A mentés logikáját már a Session Manager fogja össze. Itt a Capture Game Snapshot egyetlen snapshotba összegyűjti a teljes aktuális meccsállapotot, például az aktuális játékost, az akciópontokat, a játékosokat, a recruit poolokat és a tábla állapotát is. A tábla állapotát ehhez a board.export state adja, amely a State Store-ból érkezik. Betöltéskor az Apply Game Snapshot visszaállítja ezeket az adatokat, a Load Save by ID pedig egy kiválasztott mentést ténylegesen be is tölt. Így lehet ugyanoda visszatérni, ahol a játékot korábban elmentettük. A pálya hatszögletű mezőkből áll, ezért a mozgás és a távolságok kezelése összetettebb, mint egy sima négyzethálós játéknál. A programnak itt nem csak azt kell tudnia, hogy melyik mező hol van, hanem azt is, hogy kik a szomszédai, meddig lehet eljutni, és hogyan számoljuk ki a két mező távolságát. Mivel a pálya hatszögrácsos, ezért a hozzátartozó számítások külön kezelést igényelnek. A hex utils az alapmatematikát végzi, például a koordináták átszámítását és a távolság kiszámítását. Erre épül a domain geometry, ahol már a játék szempontjából fontos műveletek vannak, például a szomszédos mezők meghatározása és a mozgási lehetőségek kiszámítása. Így az alacsony szintű geometria és a konkrét játékszabályok külön maradnak egymástól.
A játéktér megjelenítését nem külön HTML elemekkel oldottam meg, hanem canvas alapú rajzolással. Ennek az az előnye, hogy a pálya mozgatása, nagyítása és az elemek újrarajzolása sokkal közvetlenebbül és hatékonyabban kezelhető. Így a karakterek, a zombik, a loot és az épületek mindig egyetlen rajzolt felületen jelennek meg. A kirajzolás fő logikája a renderer fájlban van, ahol a drawboard minden frissítésnél újra rajzolja a teljes táblát és a rajta lévő elemeket. Ehhez a Spatial Ops adja a térbeli számításokat, például a Hex to Pixel segítségével azt, hogy egy adott hadszög a vásznon pontosan hova kerüljön. Ugyanitt történik a kamera kezelése is, például a zoomolás és az eltolás. Így a megjelenítés és a térbeli számítások külön maradnak, de együtt adják a pálya folyamatos, mozgatható megjelenítését. A harc egy külön kockadobásra épülő rendszerrel működik. Amikor rátámadunk egy célpontra, megjelenik egy külön harci felület, ahol a dobások döntik el az összecsapás kimenetelét. A nyersanyagokon kívül, ha győzünk, bizonyos helyzetekben konkrét eredményt is elérhetünk. Egy Survivor mezőn például új karakterhez juthatunk, de egy gyár megtámadásával megszerezhetjük az adott épületet. Ha viszont veszítünk, a karakter meghal és kikerül a játékból. A harci logika központja az Action Executor, ahol az Execute Fight Action először eldönti, hogy milyen típusú célponttal állunk szemben. Például ellenséges egységgel, zombival, Survivor mezővel vagy egy épülettel. Maga a harci felület a Create Combat modálban jön létre, és itt a Playground vezérli a teljes harci kör lejátszását. A kockák kezelését a DICE végzi, ez hozza létre a dobókockákat, és animálja a dobást. A harc eredménye után az Action Executor kezeli a következményeket is. A Survivor mezőn új karakter megszerzését indíthatja el, épületnél tulajdonosváltást hajthat végre, vereség esetén pedig eltávolítja a meghalt egységet a játékból. A játék ugyanakkor nem csak harcból áll, hanem erőforráskezelésből is. A karakterek gyógyíthatók, segíthetnek a másik játékosnak nyersanyagok átadásával, és a mérnökök épületet is létrehozhatnak, ha van hozzá elég készlet. A Survivor mezők azért különösen fontosak, mert egy megmentett túlélő új karakterként csatlakozhat a csapathoz, és ezzel együtt erőforrásokat is behozhat a közös készletbe. Ugyanakkor ennek ára is van. Ha ez az egység később meghal, a hozzátartozó erőforrások is kikerülnek a közös készletből. A speciális akciók felületét az Action Models kezeli. Itt külön modell tartozik a gyógyításhoz, a támogatáshoz és az építéshez, vagyis az Open Heal modell, az Open Support modell és az Open Build modell függvények. Ezek nem csak megjelenítik a felületet, hanem közben ellenőrzik a szükséges feltételeket is, például, hogy van-e elég akciópont vagy elegendő nyersanyag. Az erőforrások játéklogikáját a Combat Resource fogja össze. A megfelelő függvény hozzáadja, vagy levonja az egység erőforrásait a játékos közös készletéből, ezért amikor egy Survivorből új karakter lesz, az erőforrásai azonnal bekerülnek a készletbe, ha pedig az egység később meghal, ugyanez a függvény levonja őket. A játékot többféleképpen is be lehet fejezni. Az egyik végkifejlet, ha az egyik csapat legyőzi a másikat, de emellett van egy közös, békés győzelmi út is. Ha együtt elég gyárat, túlélőt és nyersanyagot gyűjtünk össze, a két játékos közösen nyerhet. Ugyanakkor közös vereség is lehetséges, ha túl sok kóborló jelenik meg a pályán. Ezt a felső állapotsáv folyamatosan mutatja, így játék közben látszik, mennyire állunk közel valamelyik végkifejlethez. A végkifejletek logikáját az Objectives kezeli. A Render Objective Strip folyamatosan összesíti a fontos adatokat, például a kóborlók számát, a gyárak számát, a teljes csapatlétszámot, valamint az étel, üzemanyag és lőszer mennyiségét, és ezekből felépíti a felső információs sávot. Erre épül az Evaluate Ending, amely eldönti, hogy a játék valamelyik végállapotba jutott-e. Itt látszik, hogy lehet egyéni győzelem, ha az egyik csapat teljesen eltűnik, lehet közös győzelem, ha együtt teljesülnek a célfeltételek, és lehet közös vereség is, ha a kóborlók száma eléri a megadott határt. Az egyik tudatos tervezési döntés az volt, hogy a program logikája több külön modulra van bontva. Így külön fájl kezeli például a betöltést, a térbeli számításokat, a kirajzolást, a harcot, az erőforrásokat és a végkifejleteket.
Ez azért volt hasznos, mert a kód átláthatóbb, könnyebben bővíthető, és az egyes funkciók egymástól függetlenül fejleszthetők. Ezzel a rövid bemutató végére értünk, köszönöm a figyelmet!